Itt van. Negyedik A egyenlő 1 négyzetméter. Vani, Cseresznyés Máté, Balázs, Barta fiam. Jó. Azt mondja, hogy Szalai Peti, Nagy Levi, Tóth Bence, Gaben. Gyere, Dávid. És a lányok akkor Lili, Anna, Réka, Anna, másik Anna. Gyere, Marsó Dév, Sutyi, Vent Péter, Akucs Bence, Texlovics fia, Bodor Andris, tanársegéd úr is jöjjön. Figyelj, lesz még a tanársegéd úr. Nagyon jó. Ott lesz még. Ott van, mi van egy helyben, álljak? Hol? Engedjük meg ide! Köszönjük szépen!